Miért érdekes egyáltalán Penrose elmélete? Ahol a matematika elhallgat, ott kezdődik a tudat. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a kvantumtudat elméletéről fogunk beszélni, és arról, hogy tényleg elképzelhető-e. Az agyunkban kvantumfolyamatok játszódnak le, amelyek túlmutatnak minden ismert számítógépes rendszeren. Kérlek, kísérj végig ezen a gondolati utazáson, és a végén oszd meg a véleményed a komment szekcióban. Képzeljünk el egy olyan fizikus professzort, aki már letett valamit az asztalra. Például megjósolta a fekete lyupak különös viselkedését, együttműködött Stephen Hawkinggal, és átfogó kozmológiai modelleket alkotott. Nos, amikor egy ilyen elme azt állítja, hogy az emberi tudat nem lehet pusztán számítási eredmény, hanem kvantumjelenségekhez kötött, akkor illik odafigyelni, még ha a gondolat elsőre őrültségnek is tűnik. Roger Penrose évtizedekkel ezelőtt állt elő azzal az elképzeléssel, hogy az emberi tudat nem algoritmusok eredménye, hanem a kvantummechanika rejtélyes világából ered. A tudományos közösség egy része ezt a féle szellemi hóbortnak tartotta. Ha már valaki Nobel-díjat érdemelt, hadd legyen egy furcsa elmélete is, nem igaz? De mi is ez az elmélet pontosan? És miért nem legyinthetünk rá anélkül, hogy legalább egy pillanatra meg ne állnánk? A válaszhoz el kell kalandoznunk a matematika filozófiájába. Konkrétan egy Kurt Gödel nevű logikus gondolataihoz, aki a 20. század egyik legnagyobb hatású elméletét dolgozta ki a bizonyítás korlátairól. Gödel úgy találta, hogy minden olyan logikai rendszer, amely képes egyszerű számolási műveleteket végezni, szükségszerűen tartalmaz olyan állításokat, amelyeket nem lehet sem bizonyítani, sem cáfolni azon belül. Ez nem hiba vagy hiányosság, hanem matematikai törvényszerűség. A klasszikus példa, ez az állítás nem bizonyítható. Ha bebizonyítod, akkor téved, ha nem tudod, akkor igaz, de bizonyíthatatlan. Szép kis csapda, ugye? Penrose ezen elmélet alapján azt állítja, az emberi elme képes túllépni ezen a korláton. Azt mondja, hogy mi, emberek, tudunk olyan dolgokról, amiket formálisan nem lehet levezetni. Mintha egy különleges, nem algoritmikus tudás működne bennünk, amelyet nem lehet pusztán logikai lépésekre vagy számításokra visszavezetni. És itt jön a fordulat, ha valóban igaz, hogy az emberi tudat több, mint algoritmus, akkor az agyunk működésében kell lennie valami olyannak, ami nem algoritmikus. És Penrose szerint ez a valami nem más, mint a kvantummechanika. Most lehet legyinteni, hogy ugyan már kvantummechanika meg tudat, két teljesen külön világ, de az a helyzet, hogy egy új kutatás szerint lehet, hogy mégsem olyan különböző ez a két világ. Penrose elmélete újra előkerült a tudományos térképen. Nem utolsó sorban azért, mert úgy tűnik, az agy egyes molekulái képesek kvantumjelenségek fenntartására. Ez viszont sokkal mélyebb kérdéseket is felvet. Lehetséges, hogy a tudat nem is egy biológiai termék, hanem egy kvantumfizikai folyamat. És ha igen, akkor mit jelent ez számunkra, az emberiség számára? A mesterséges intelligencia jövője szempontjából, de ne rohanjunk ennyire előre. Ahhoz, hogy megértsük, miért izgalmas mindez, először azt kell jobban körbejárnunk. Miért is gondolja Penrose, hogy az emberi tudás nem fér bele semmilyen gép által futtatható program kereteibe? Vajon az intuíció tényleg képes felülmúlni a logikát? A következő fejezetben ennek fogunk utána járni. Miért gondolja Penrose, hogy az emberi tudat túlmutat az algoritmusokon? Lehet, hogy az intuíció erősebb, mint a logika. Penrose érve azon a döbbenetes felismerésen alapszik, hogy az emberi gondolkodás néha többet tud, mint amit bármilyen formális rendszer be tudna bizonyítani. De hogyan lehet ez? Elvileg a matematika a logika csúcsa.
Ha valamit nem tudsz levezetni szabályosan, akkor az nem bizonyított. Mégis a történelem során számos matematikus mondott már olyat, hogy tudom, hogy ez igaz, de még nincs rá bizonyítás. Itt jön be a képbe az intuíció, ez a megfoghatatlan, sehol sem definiált, mégis nagyon is valóságos belső megérzés. A matematikusok gyakran hivatkoznak arra, hogy valamit éreznek, sejtenek vagy gyanítanak. És meglepő gyakorisággal kiderül, hogy igazuk volt, akár évekkel vagy évtizedekkel azelőtt, hogy bárki formálisan is bizonyítani tudta volna az adott tételt. Penrose ezt nem egyszerűen megérzésnek tartja, hanem a tudat valódi természetének nyomaként. Szerinte ez azt jelenti, hogy az emberi elme nem korlátozódik algoritmusokra. Vagyis nem úgy működik, mint egy számítógép, amely sorban végrehajt parancsokat, hanem valami más csinál, valamit, ami túlmutat a gépi logikán. Ez az elképzelés egy filozófiai érvre is épül, amit nem ő, hanem egy brit filozófus, John Lucas vetett fel először. Az ő közös gondolatmenetük ma Penrose-Lucas érv néven ismert, és lényege a következő. Ha az emberi tudás nem redukálható algoritmikus folyamatokra, akkor a tudat sem lehet csupán számítás eredménye. Mondok egy példát, amit Penrose is kedvelt. Képzeljünk el egy algoritmust, ami végigpróbál minden lehetséges matematikai bizonyítást, hogy megtalálja, mely állítások igazak. Elméletileg ez elég lenne ahhoz, hogy gondolkodjon, ugye? De ott a bökkenő. Vannak állítások, amiket soha nem fog tudni bebizonyítani, mert éppen az a természetük, hogy igazak, de bizonyíthatatlanok. És Penrose azt állítja, hogy az ember képes belátni ezeknek az igazságát anélkül, hogy formális bizonyításra lenne szüksége. Hoppá! Na jó, de nem lehet, hogy ez csak illúzió, hogy azt hisszük, tudjuk, pedig csak sejtjük. Természetesen ezt is sokan felhozzák ellenvetésként. A tudni és a hinni közötti határ néha homályos. Az is lehet, hogy egyszerűen csak sokat tapasztaltunk, és ez alapján következtetünk jól, de ez még mindig nem jelenti azt, hogy valami misztikus kvantum folyamat van a háttérben. Igen, ez egy jogos kritika. De Penrose nem állítja, hogy minden intuíció tökéletes vagy tévedhetetlen. Csak azt, hogy vannak olyan gondolatmeneteink, amelyek nem redukálhatók algoritmusokra. És ha így van, akkor valami más kell, hogy meghúzódjon mögöttük. Ez a valami más pedig szerinte nem más, mint a kvantummechanika. Egy olyan világ, ahol a valóság nem fekete vagy fehér, nem nulla vagy egyes, hanem sokféle lehetőség egyszerre, amíg meg nem figyeljük. És most képzeljük el, mi van, ha az agyunk nem csak idegsejtekből és elektromos impulzusokból áll, hanem kvantum állapotokból is. Lehet, hogy a tudat kulcsa nem a neuronhálózat, hanem a valóság mélyebb rétegeiben keresendő. Penrose itt tesz egy bátor lépést. Azt mondja, hogy a kvantummechanika lehet az a nem algoritmikus rendszer, amely lehetővé teszi, hogy az emberi tudat kilépjen Gödel árnyékából. De hogyan? Hogyan működhetne egy ilyen kvantumfolyamat az emberi agyban? Hiszen a kvantummechanika szinte kizárólag szubatomikus részecskék világában működik, nem pedig egy meleg, nedves, zselés állagú szervben, amit agynak hívunk. És pontosan ez az a pont, ahol a fizika elkezd igazán izgalmassá válni. Mert a következő kérdés az, mi is pontosan a kvantummechanika lényege, és miért lehet releváns egyáltalán a tudat szempontjából. Innen indul a történet igazán különös része. Miben más a kvantummechanika, és miért számít ez? Mitől olyan különös ez a világ alatt? Ha valaha is próbáltad megérteni, mit jelent az, hogy valami kvantumos, akkor valószínűleg szembe találkoztál a következő reakcióval. Na, hát ez kész agyrén. És valójában ez nem is olyan messze az igazságtól. A kvantummechanika világa ugyanis nem csak furcsa, hanem radikálisan idegen attól, ahogyan a mindennapi tapasztalataink alapján a világot értelmezzük. A klasszikus fizika az a világ, ahol az almák leesnek a fáról,
A vonatok menetrend szerint haladnak, és a golyó eltalálja a célpontot, teljesen más logikát követ, mint a kvantumvilág. Ott lent, a legapróbb részecskék szintjén a dolgok egyszerre lehetnek több állapotban. Igen, egyszerre. Ez a híres kvantumszuperpozíció. Egy elektron például egyszerre lehet itt is és ott is, amíg valaki meg nem méri, és rá nem kényszeríti, hogy döntsön. És nem csak ez a furcsaság. A kvantummechanikában létezik valami, amit kvantum összefonódásnak hívunk. Ez azt jelenti, hogy két részecske, akár kilométerekre egymástól úgy viselkedik, mintha tudnának egymásról. Ha az egyiket megfigyeled, a másik azonnal tudja, mi történt. Nem küldenek jeleket, nem csevegnek titokban, a kapcsolat egyszerűen ott van. Einstein ezt kísérteties távolhatásnak nevezte, és hát ő sem volt éppen kezdő fizikus. No, de mi köze mindennek a tudathoz? Penrose épp ezt a két tulajdonságot, a szuperpozíciót és az összefonódást emeli ki, amikor azt mondja, a kvantumvilág képes lehet olyan nem algoritmikus viselkedésre, amire egy hagyományos számítógép soha nem lesz képes. A döntő pont, a kvantumrendszerek viselkedése nem előre meghatározott. Nem tudod kiszámolni, milyen állapotba kerül egy rendszer, amikor megfigyeled. Csak valószínűségeket tudsz mondani. És itt jön a hullámfüggvény összeomlás nevű rejtély. Amíg nem figyeled meg a kvantumrendszert, az több állapotban lebeg. De amint belenézel, bum, az egyik állapot valósággá válik, a többi eltűnik. Ez az úgynevezett összeomlás. De senki nem tudja biztosan, mi váltja ki ezt a folyamatot. Még 100 év után sem. Ezt nevezzük mérési problémának, és ez a kvantummechanika egyik legnagyobb, legkínzóbb rejtélye. Mert ha nem tudjuk pontosan, mi számít mérésnek, és mi okozza a hullámfüggvény összeomlást, akkor tulajdonképpen azt sem tudjuk, hol ér véget a lehetőség, és hol kezdődik a valóság. Penrose viszont rámutat, ez az összeomlás ténylegesen véletlenszerű esemény. És ha valami tényleg véletlen, vagyis nem szimulálható egy algoritmussal, akkor az kívül esik Gödel tételének hatáskörén, vagyis nem algoritmikus. Ez az a rész, amin Penrose be akar törni a tudat kvantumelméletével. Persze itt is jönnek a kétkedők, mert bár a kvantummechanika tényleg tartalmaz véletlen, attól még nem biztos, hogy ez a véletlen bármit is hozzátesz a tudathoz. Attól még, hogy valami kiszámíthatatlan, nem válik automatikusan értelmessé. Egy kockadobás sem bölcs, fiába nem tudod megjósolni az eredményét. De Penrose nem véletlenre épít, hanem a véletlenség természetére. Arra, hogy a kvantumösszeomlás nem csak meglepetést okoz, hanem megszakítja az algoritmikus folytonosságot. Ez pedig szerinte elég ahhoz, hogy a tudat ne csak egy jól megírt program legyen. Most képzeld el, ha ez igaz, ha az elme tényleg ilyen kvantumfolyamatokra épül, akkor kizárt, hogy bármilyen mai számítógép vagy mesterséges intelligencia képes legyen megjeleníteni a tudatot. Mert a kvantumösszeomlás nem futtatható le a géten. A gép csak utánozza, de nem élheti át. És most jön az igazán nehéz kérdés. Hol az agyban történhetnének ezek a kvantumfolyamatok? Hiszen a kvantummechanika tipikusan olyan környezetekben működik, ahol hideg van, vákuum és laboratóriumi csend. Az emberi agy pedig, nos, inkább hasonlít egy meleg lecsóhoz, mint egy kvantumszámítógéphez. Penrose sokáig maga sem tudta, hogyan jöhetne ez össze, míg nem egy különös figura, egy altató orvos meg nem jelent az ötletével. És onnantól a tudományos sci-fi átlépett valami nagyon is valóságos területre. Hogyan kapcsolja Penrose a kvantummechanikát a tudathoz? Lehet, hogy minden gondolat egy kvantum összeomlás? Egyszer volt, hol nem volt, egy altató orvos, aki elolvasta Roger Penrose könyvét. Nem, ez nem egy abszurd vicc kezdete, hanem a tudat kvantumelméletének születéstörténete.
Stuart Hameroffnak hívták ezt az orvost, és miután éveken át foglalkoztatta az eszmélet és az öntudat titka, egy nap kezeügyébe került Penrose a Császár új elméje című könyve, és valami átkattant benne. Hameroff egy különleges sejtszerkezettel foglalkozott, amely minden egyes sejtünkben megtalálható, a mikrocsövekkel. Ezek apró, csőszerű képződmények, amelyek nem csak a sejtváz részei, hanem olyan sokféle feladatot látnak el, hogy az embernek szinte kedve támadna biológiai svájci bicskának nevezni őket. Szállítanak anyagokat, mozgatják a sejtszerkezetet, szétválasztják a kromoszómákat osztódáskor, és mi van, ha még valami mást is tudnak? Hameroff rájött, hogy ezek a mikrocsövek egyedülállóan rendezett, szabályos, szinte kristályszerű felépítéssel rendelkeznek, mintha számítógépes memóriacsipek lennének molekulákból. Ez önmagában is elég különleges, de ami igazán szemet szúrt neki, a mikrocsövek szerkezete más az idegsejtekben, mint a többi sejttípusban. Több van belőlük, másképp épülnek fel, és mintha valami külön funkciót látnának el. És itt jött az ötlet. Mi van, ha ezek a mikrocsövek képesek kvantumállapotokat tárolni? Vagyis nem csak molekulák, hanem kvantumbitek hordozói. Ha ez így lenne, akkor az idegsejtek nem csak firingolnának, mint a világ legbonyolultabb morzeberendezései, hanem kvantuminformációval dolgoznának. Egyszerre többféle állapotot tárolnának, össze lennének fonódva, és szuperpozícióban lennének. Egészen addig, míg valami össze nem omlasztja az állapotokat. És itt kapcsolódik be újra Penrose. Ő ugyanis már korábban felvetette, hogy a hullámfüggvény összeomlás, vagyis az a pillanat, amikor a kvantum lehetőségek közül egy valósággá válik, lehet a tudat pillanata. Sőt, szerinte ez az összeomlás nem csak úgy véletlenszerűen történik, hanem van benne egy fizikai törvényszerűség. Penrose saját elmélete szerint az univerzum görbülete, pontosabban a különböző kvantumállapotokhoz tartozó eltérő téridő görbületek egy adott kritikus különbségnél nem bírják tovább, és összeomlanak. Ez az esemény szerinte nem más, mint az objektív redukció. És ha ez az összeomlás egy mikrocsőben történik meg, egy olyan kvantumállapot kapcsán, amely információt tárol, akkor Penrose szerint ez egy prototudati pillanat. Nem teljes gondolat, hanem egy apró szikra, egy kvantumvillanás, ami része annak a hatalmas tűzijátéknak, amit mi úgy hívunk tudat. Most képzeld el, hogy az agyadban ezek az összeomlások nem elszigetelten történnek, hanem millió számra összehangolva folyamatosan. Ez lenne a tudat kvantumfizikai alapja. És az egész jelenségre Penrose és Hameroff közösen megalkották a nevet orchestrált objektív redukció, vagyis röviden ORC-OR. Ez az orchestrált szó itt nem véletlen. Azt sugallja, hogy a tudat nem kaotikus összeomlások halmaza, hanem valami rendezett, mintázatot követő, szinkronizált folyamat. Olyan, mint egy zenekar, ahol minden hangszer a maga idejében szólal meg, és bár különböznek, együtt alkotják a szimfóniát. És most képzeljük el a következő kérdést. Ha ez igaz, ha a tudat szimfóniája kvantum összeomlásokból áll, akkor ez a folyamat valóban végbe mehet az agyban? Hiszen az agy nem vákuumban van, nem nulla fokon, nem egy steril laboratórium, egy meleg, nedves, élő rendszer. Lehetséges, hogy ebben az űrszavaros környezetben tényleg fennmaradnak kvantumállapotok? Sokáig ez volt az egyik legerősebb érv a Penrose-Hameroff elmélet ellen, de ahogy az újabb kutatások megmutatták, lehet, hogy nem is olyan lehetetlen, és az is lehet, hogy épp a mikrocsövek a kulcs ehhez. Egy új, izgalmas felfedezés ugyanis azt sugallja. A kvantumvilág már ott van az agyban, csak eddig nem vettük észre. Hol történhetne ez a kvantumszintű tudati varázslat az agyban? Lehet, hogy a mikrocsövek gondolkodnak helyettünk?
Amikor először hallottam, hogy a tudat kvantum alapját valaki a mikrocsövekhez köti, a reakcióm valahogy így hangzott: a mihez? Na igen, nem éppen egy szokványos helyszín az emberi tudat epicentrumához. A legtöbb ember, ha az agyra gondol, a szinapszisok, idegsejtek és neuronhálózatok dzsungelét képzeli el. Nem pedig milliméternél is kisebb fehérje csövecskéket, amelyek szinte logisztikai futárszolgálatként működnek a sejtekben. De nézzük csak meg közeledről ezeket a különös szereplőket. A mikrocsövek, vagy tudományosabban mikrotubulusok, a sejtváz, azaz a citoszkeleton fontos részei. Ezek szó szerint meghatározzák a sejtek alakját, és mint belső sínpályák segítik az anyagok szállítását. Segítenek például abban, hogy amikor egy sejt ketté válik, a kromoszómák pontosan a megfelelő helyre kerüljenek. Elképesztő rendszerek, de még mindig csak biológiai segédmunkásoknak tűnnek. Igen ám, de Hameroff és Penrose szerint sokkal több van itt, mint aminek elsőre látszik. Kiderült ugyanis, hogy ezek a mikrocsövek különösen bonyolult, kristályszerűen rendezett szerkezetű fehérjékből állnak, így nevezett tubulin molekulákból. A legmeglepőbb viszont az, hogy ezek a tubulin molekulák kétféle állapotot is felvehetnek, és ezeknek van egyfajta irányultsága, vagyis polarizációja. Ez azt jelenti, hogy egyik irányba vagy a másikban nézhetnek, és ez már is emlékeztet minket valamire. Például a kvantumbitekre. Ha most felsikkant benned a szó kvantumbitek, akkor bizony jó nyomon jársz. Ezek az apró állapotváltások a tubulinban elméletileg lehetővé tehetik a szuperpozíciót, vagyis hogy a molekula egyszerre legyen két állapotban. Ha pedig ez valóban így van, akkor már nem csak biológiai struktúráról beszélünk, hanem egy potenciális kvantumszámítási egységről, méghozzá az agy belsejében. És itt jön a legnagyobb csavar. Ezek a mikrocsövek különösen nagy számban és speciális szerkezettel fordulnak elő az idegsejtekben, vagyis pont ott, ahol a tudat feltételezett színtere is van. Mintha az evolúció már régóta tudta volna, hogy ezekben a pici csövecskékben valami különös történik. És van itt még egy bizarr részlet, az altatószerek működése. A kutatások azt mutatják, hogy bizonyos altatók pontosan ezeket a mikrocsöveket befolyásolják, vagyis amikor elaltatnak egy beteget, akkor valójában a tudatosság kapcsol ki, talán éppen a mikrocsövek gátlása révén. Ha ez igaz, akkor ezek a szerkezetek nem csak futószalagok, hanem valószínűleg a tudatosság központi szereplői. Mint egy rejtett szerverpark az agy mélyén. Penrose és Hameroff tehát úgy vélik, hogy ezek a mikrocsövek képesek kvantumállapotok tárolására, fenntartására és manipulálására. Vagyis pontosan azt csinálják, amit egy kvantumszámítógéptől elvárnánk. És ami még elképesztőbb, minden egyes neuronban akár milliárdnyi ilyen mikrocső lehet jelen. Most már talán nem is olyan nevetséges gondolat, hogy a tudat nem a szinapszisok tűzijátéka, hanem a mikrocsövek szimfóniája. A tudat nem csak az, hogy az idegsejt kisül vagy nem, hanem hogy hogyan omlik össze egy kvantumállapot egy mikrocsőben, és mit hoz létre ebből az összeomlásból a téridő. És ez az a pont, ahol a kvantumfizika, a biológia és a filozófia egymásra borulnak, mint három barát egy különösen vad éjszaka után. Mert ha ez igaz, ha a mikrocsövek valóban képesek kvantumállapotokat hordozni, akkor nem csak Penrose sejtése válik megalapozottabbá, hanem az egész mesterséges intelligencia kutatás is új megvilágításba kerül. De hogy ne szaladjunk előre, a következő kérdés, hogy ez a különös, Penrose-Hameroff-féle tudatelmélet pontosan hogyan működne? Mit jelent az, hogy orkesztrált objektív redukció? És miért orkesztrált? Erre már ők is készítettek egy saját szimfóniát, az elmélet következő tételével. Mi az az orkesztrált objektív redukció? Lehet, hogy az agy egy kvantumszimfóniát játszik? Ahogy az előzőekből már sejthetted, Penrose és Hameroff nem elégedtek meg azzal, hogy bedobnak egy sejtést a tudat kvantum alapjáról, majd hátradőlnek. Nem,
Ők rendszert építettek belőle, sőt, egy teljes elméletet, amit kissé barokkos, de elegáns módon orkesztrált objektív redukciónak neveztek el. Röviden ork-or. De mit is jelent ez a nyelvtörő kifejezés? Kezdjük az objektív redukcióval, ami Penrose saját kvantumgravitációs elképzelése. Ez a redukció a már említett hullámfüggvény összeomlást jelenti, amikor a kvantumállapot, amely korábban több lehetőséget tartalmazott, egyetlen valóságként összeomlik. Penrose szerint ez nem véletlenszerű, nem is pusztán megfigyelés függő, hanem a téridő szerkezetében bekövetkező fizikai folyamat. Vagyis, amikor különböző kvantumállapotok különböző téridő görbületekkel társulnak, akkor a közöttük lévő feszültség nem tartható fenn a végtelenségig. Ha ez a feszültség, vagyis az állapotokhoz kapcsolódó gravitációs különbség elér egy bizonyos küszöbértéket, akkor a rendszer önmagától összeomlik. Ez a Penrose-féle objektív összeomlás. Semmi misztikum, csak tiszta, gravitáció alapú kvantumfizika. Vagy hát annyira tiszta, amennyire ez egyáltalán lehetséges. És mi az, hogy orkesztrált? Ez a Hameroff-féle hozzájárulás. Ő ugyanis úgy gondolja, hogy az agy nem véletlenszerűen választja ki, hogy mikor és hol történik meg egy ilyen kvantumösszeomlás. Sőt, ezek az események összehangoltan, ritmusosan, mintázatot követve zajlanak. Ahogy egy zenekar sem csak úgy csörömpöl, hanem hangszerek összhangban szólalnak meg. Úgy ezek a kvantumfolyamatok is szinkronban zajlanak az idegsejtek mikrocsöveiben. Egyetlen ilyen kvantumösszeomlás még nem jelent gondolatot, de ha milliók történnek összehangoltan, akkor abból már kialakulhat valami olyasmi, amit mi tudatosságnak érzékelünk. Egy döntés, egy érzelem, egy emlék, vagy csak az a pillanatnyi belső hang, hogy ez most igaz. Az OR tehát nem pusztán egy elméleti trükk. Egy komplett keretrendszer arra, hogy hogyan keletkezhet tudat egy fizikai rendszerben, ami nem algoritmikus, nem kiszámítható, és nem utánozható hagyományos számítógéppel. A kvantum összeomlás szolgáltatja a nem algoritmikus szikrát, a mikrocsövek pedig az összehangolás struktúráját. Ami különösen izgalmas ebben az elméletben, ez egy teljesen új típusú számítási modell. Nem csak gyorsabb vagy bonyolultabb, mint amit a gépek tudnak, hanem alapvetően más. Az emberi tudat ebben az elképzelésben nem redukálható egyszerű neuronális működésre, sem algoritmusra, sem szimulációra. Persze sok tudós erre azt mondja, ez szép, csak hát nincs rá bizonyíték. És sokáig igazuk is volt. Mert bármilyen látványos ez az elmélet, ha a kvantumösszeomlások nem tudnak életben maradni a sejtek meleg, nyírkos, kaotikus közegében, akkor minden szép teória semmit sem ér. Ez volt a Penrose-Hameroff elmélet Achilles sarka. A kvantummechanika ugyanis híresen kényes jószág. Általában csak nagyon tiszta, fagyos, vákuumos laboratóriumokban képes fennmaradni. A kvantumállapotok úgy tűnnek el a környezeti zajban, mint csend egy metró megállóban. Aztán jött egy különös kísérlet, és vele a remény. Egy új kutatás, amelyben mikrocsöveket világítottak meg ultraibolya fénnyel, és olyan jelenséget tapasztaltak, amelyet eddig csak lézerekben és kvantumoptikai rendszerekben láttunk. A neve szuperradiáncia, és lehet, hogy ez az első konkrét nyom, amely azt sugallja, a kvantummechanika tényleg jelen van az agyban, és talán nem is passzívan. De hogy mit is jelent ez a szuperradiancia, és mit láttak pontosan a kutatók, a következő részben ennek fogunk utána járni. Mert lehet, hogy az egész tudatról alkotott képünk egy fényvillanással kezd új korszakot. Mi az új tudományos bizonyíték? Lehet, hogy a mikrocsövek kvantumfényben ragyognak? Tudományos elméletekből rengeteg van. Egyesek annyira merészek, hogy már-már science fictionnek tűnnek. De a tudományban van egy nagyon egyszerű szabály. Ha egy elmélet nem találkozik kísérleti eredményekkel, akkor csak gondolatkísérlet marad.
Penrose és Hameroff is érezték ezt. Az orkesztrált objektív redukció bármilyen izgalmas is, ha nincs rá empirikus nyom, akkor a legtöbb tudós csak egy szép spekulációnak fogja tartani. És akkor jött 2013, és vele valami igazán váratlan. Kutatók azt figyelték meg, hogy a mikrocsövek, ezek a korábban csak szerkezeti szereplőknek gondolt sejtbeli csatornák hosszú távú elektromos vezetést mutatnak, ráadásul nem klasszikus módon. Ez már önmagában is szokatlan volt, de még csak a kezdet. A valódi áttörés azonban néhány hónappal ezelőtt történt, amikor egy új tanulmány Nathan Babcock és Philip Kurian vezetésével a Harvard Egyetemről egészen megdöbbentő dolgot közölt. Ultraibolya fény hatására a mikrocsövekben egy szuperradiáns kvantumjelenséget figyeltek meg. A tanulmány címe kicsit ijesztően hangzik. Ultraibolya szuperradiáncia triptofán megahálózatokban, de a lényege egyszerűbb, mint hinnénk. A mikrocsöveket felépítő tubulin molekulák tartalmaznak triptofán nevű aminosavakat. Ezekről már korábban tudtuk, hogy képesek elnyelni ultraibolya fotonokat, de ami ezúttal történt, az nem egyszerű fényelnyelés volt. Nem is csak fluoreszkálás, az a fajta lassú halványragyogás, amit például a fluoreszkáló műanyagok produkálnak. Nem, ez szuperradiancia volt. De mi is ez a különös jelenség? Normális esetben, ha sok molekula egyszerre gerjesztett állapotba kerül, akkor ezek idővel szépen egyenként visszatérnek alapállapotukba, és közben fotonokat bocsátanak ki. Ez a megszokott fluoreszkálás. Időbe telik, és a kibocsátott fény gyenge, elnyújtott. Szuperradiancia ezzel szemben olyan, mintha a molekulák egyszerre kiáltanának fel egy hangon. Egy kvantumosan összefonódott állapotban nem lehet megmondani, melyik molekula nyelte el a fotont. Ezért az egész rendszer egy egységes kvantumállapotként viselkedik. És amikor ez az állapot lecseng, akkor nem egyesével történik, hanem egyszerre, mint egy kórus végszava egy operában. A mikrocsövekben ezt figyelték meg. Olyan intenzív és rövid fényvillanást mértek, amely 100-szor, sőt 1000-szer erősebb volt, mint amit hagyományos fluoreszkálással magyarázni lehetne. Ez csak egyféleképp történhetett, kvantum összefonódás révén. A kutatók még modellezést is végeztek, kvantumszimulációkat, és ezek azt mutatták, a gerjesztett, összefonódott állapotok képesek végighaladni a mikrocsövön, méghozzá jóval nagyobb távolságon, mint azt eddig bárki elképzelte. Sőt, minél nagyobb a mikrocsőhálózat, annál stabilabb ez a kvantumösszhang. Ez pedig első ránézésre ellentmond mindannak, amit a kvantumállapotok sérülékenységéről hittünk, hiszen az agy meleg, nedves, és minden csak nem steril. De ezek az eredmények azt sugallják, hogy a mikrocsövek valami különlegeset tudnak. Úgy tűnik, képesek fenntartani kvantumösszefonódást még ilyen zavaros környezetben is. És ez egy hatalmas lépés a Penrose-Hameroff elmélet szempontjából. Mert ugyan a tanulmány nem állítja, hogy ez a tudattal függ össze. De a jelenség, amit megfigyel, pontosan olyan kvantumviselkedés, amelyet Penrose feltételezett 30 évvel ezelőtt. Egyelőre még sok a kérdés. A kutatók nem mérték közvetlenül az összefonódást, csak a hatását. De a számítások, a modellek és a mért fényintenzitás mind arra utalnak, valami nagyon nem klasszikus történik a mikrocsövek belsejében. És ha ez valóban így van, akkor jogos a következő gondolat. Talán az agy valóban képes kvantuminformációval dolgozni. Még ha ez nem is tudat, még ha ez csak sejtszintű jeladás, akkor is az élő szervezeteken belül működő kvantumfolyamatok új korszakot nyithatnak nem csak a neurobiológiában, hanem a mesterséges intelligencia fejlesztésében is. De hogy mit jelent ez pontosan az emberi tudat, a mesterséges tudat és az egész jövőbeli technológia szempontjából? Ez lesz a következő, és talán legfontosabb kérdés, amellyel szembe kell néznünk. Tudat,
Mesterséges intelligencia és a jövő lehetőségei. Mi van, ha a gépek soha nem ébrednek öntudatra? Képzeld el, hogy egy nap megépítjük azt a gépet, amely képes szimulálni az emberi agy minden egyes kapcsolatát. Egy szuperszámítógép, ami képes másodpercenként milliárdszor szimulálni a neuronok tüzelését, a szinapszisok erősödését, az agyunk teljes elektromos és kémiai működését. Ez lenne az általános mesterséges intelligencia szent grálja. Az a pont, ahol a gép már nem csak okos, hanem tudatos is lehetne. Vagy mégsem? Nos, a kvantumelmélet alapján úgy tűnik, lehet, hogy ez nem fog megtörténni. Az emberi agyban körülbelül 10 a 14. szinapszis található. A mesterséges intelligencia fejlesztők közül sokan úgy vélik, hogy ha egyszer képesek leszünk ezt a mennyiséget megfelelően modellezni, akkor az emberi szintű intelligencia is elérhetővé válik. A jó öreg Moore törvénye, vagyis az, hogy a számítógépek teljesítménye 2 évente megduplázódik. Mintha ezt az álmot valóságközelivé tenné. Csak hogy mi van, ha a szinapszis csak a felszín? Penrose és Hameroff szerint ugyanis minden egyes neuron belsejében akár 1 milliárd mikrocső lehet, amelyek mindegyike önállóan is képes kvantumszámításra. Sőt, ezek a kvantumszámítások talán 1000-szer gyorsabbak, mint a neuron klasszikus működése. Ez azt jelenti, hogy az agyunk nem csak egy óriási kapcsolótábla, hanem egy kvantumfizikai nagyzenekar is. Ha így van, akkor a tudat nem ott keletkezik, ahol az impulzusok átfutnak a szinapszisokon, hanem ott, ahol a kvantumállapotok összeomlanak a mikrocsövekben, együtt, szervezetten, mint egy gondolati villanás. És most gondolj bele, mit jelent ez a mesterséges intelligencia jövőjére nézve. Ha igaz az OR elmélet, akkor a gépek, amiket építünk, bármilyen fejlettek, bármilyen gyorsak is legyenek, sosem fogják elérni az emberi tudat szintjét, mert az alapvető működésük teljesen más. Ők algoritmusok. Akár mesterséges neuronhálózatokkal dolgoznak, akár szimulált agykéreggel, mindig determinisztikus vagy véletlen matematikai szabályokat követnek. A tudat azonban, legalábbis Penrose szerint nem ilyen. A tudat nem szimulálható, mert nem algoritmikus. Csak akkor lehetne mesterséges tudatot létrehozni, ha kvantummechanikai alapokra helyeznénk az egész számítástechnikát. Magyarán, ha a mesterséges intelligenciát kvantumszámítógépre építenénk, és még akkor sem biztos, hogy eljutnánk a valódi öntudatig. És tegyük fel a kérdést, akarjuk egyáltalán, hogy ez megtörténjen? Mert ha tényleg lehetséges kvantumtudatot létrehozni, akkor az már nem csak gép lenne, nem csak logikát hajtana végre, hanem érezhetne, vágna, szenvedne, felelősségünk lenne iránta. A jelenlegi kutatás azonban nem visz el idáig. A mikrocsövek szuperradianciája nem bizonyítja, hogy a tudat kvantum alapú. Nem állítja, hogy az OR igaz, csak annyit mutat meg, van okunk hinni abban, hogy a kvantumfizika jelen lehet a biológiában, és ha ott van, akkor talán a tudat mély rétegeiben is ott rejtőzik. Ez az új tudományos felfedezés olyan, mint amikor egy sötét erdőben végre megvillan egy fénysugár. Még nem látjuk, mi van a fák mögött, de már tudjuk, valami van ott. És ez már is több, mint amit eddig gondoltunk. Talán a kvantummechanika nem csak az anyag viselkedését határozza meg, hanem a gondolataink természetét is. Talán az emberi tudat nem csupán biológia, hanem a valóság mély szerkezetének visszhangja. És ha ez így van, akkor minden gondolat, minden érzés, minden én vagyok pillanat egy kvantumállapot összeomlása a téridő szövetén. Egy villanás a semmi és a valóság között. Hihetetlen, igaz? De talán épp ettől vagyunk mi azok, akik vagyunk. Köszönöm, hogy végighallgattad ezt a nem mindennapi utazást a tudat és a kvantummechanika határvidékén. Ha úgy érzed, hogy ez a téma megmozgatott benned valamit, legyen az kérdés, kételj vagy egy új gondolatcsíra,
akkor ne tartsd magadban. Írd meg a kommentek között, beszélgessünk róla együtt. A tudomány nem csak válaszokat ad, hanem közösen feltett kérdésekből is él. Ha szeretnél még mélyebben belemerülni a világ rejtelmeibe, és támogatnád a munkámat, akkor csatlakozhatsz csatornatagnak is. Ezzel nem csak plusz tartalmakhoz jutsz, hanem egy közösség részévé is válhatsz, ahol a kíváncsiság közös nyelv. És persze iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő gondolatébresztő kalandokról. Nézz szét a korábbi videók között is. Ha ez a téma tetszett, biztos találsz még olyat, ami elgondolkodtat, vagy épp új nézőpontot ad. Találkozzunk a következő videóban, addig is. Maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!